Sziasztok! Amit januárban vetettem Zeller palántát, elérkezett abba az állapotba, amikor is át kellene ültetnem. Igazából már akkor elmondtam, hogy én jóval több Zeller magot vetek el, mint amennyire nekem majd, mint palánta, mint növény szükségem van. Szóval van lehetőségem válogatni, és csak is a legszebbeket összeszedni, és a legszebbekből Zeller növényt nevelni. Na de álljunk is neki, mutatom, hogy hogyan csinálom. Hát ez most egy kicsit neki kell gyűrkőzni. Első lépésben egy cserepet félig feltöltök földdel. Ez, látjátok, egy viszonylag nagyobb cserép, ez egy olyan 10 cm, 12 cm mély cserép lehet, és félig feltöltöttem földdel. Utána veszek valami télszerszámot, érdemes vagy valami kést, vagy valami, nem tudom, olyan eszközt, amivel könnyedén ki tudod emelni a Zeller palántát. Az, ha most leesik a földje, az nem akkora probléma, mert látjátok, itt azért óvatosan bánunk vele, nem rángatjuk, a gyökérzetére kell figyelni, és így megpróbálod így középre belehelyezni. Látod, hogy elegendő a föld mélysége, akkor ha nem lenne elegendő, akkor után kell tölteni. Óvatosan belehelyezed úgy, hogy ez a kis sziklevél alatt legyen a föld szintje. Olyan nagyon puha a föld szerkezete, ezért tényleg nagyon óvatosan bánok vele. És akkor már is elkészült egy nagyon-nagyon kis csinos kis palánta. De mivel van még egy, ezért ezt a palántát is elültetem. Átültetem. Ilyenkor tényleg igyekezzünk a szárával, de leginkább a gyökérzetével óvatosan bánni. Így. És ha így végeztünk, akkor én ezt hasonlóképpen így áthelyezem ebbe a kis tálcába, és ott alulról kap egy kis vizet, próbálom átnedvesíteni teljes egészében a földjét, és közben pedig folytatom ezt a műveletet, a átültetést. Mint mondtam, nekem 5-6 palántára van szükségem, de mindig van elhullás, én úgy gondolom, általában szokott lenni, inkább így mondom, ezért legalább egy 10 darab cserepet meg szeretnék tölteni Zeller palántával. Nagyon figyeljetek arra, hogy általában ezek így szeretnek összegabajodni, és hogy ezt az összegabajodást megoldjuk, szét kell óvatosan húzni. Az, ami szép palánt, azt félre kell tenni, és akkor azt akár, hogyha egy össze van a gabajodva, azt át lehet ültetni. Mindenképpen érdemes az átültetéssel kicsit bíbelődni, mert ezzel az első átültetéssel bíbelődni, mert így tudod biztosítani magadnak a tökéletes Zeller palántát. Amikor már így szabadon vannak, egyedül vannak, akkor sokkal-sokkal gyorsabban fognak fejlődni. Sokkal szebb növényünk lesz. Az első 1-2 hétben kicsit úgy szenvednek, de utána a második héttől kezdve szinte szárnyalni fog az összes növényünk. És akkor próbálok itt kibányászni természetesen még növényeket. Látjátok, nagyon gyönyörű a gyökérzete. Én csak javasolni tudom, hogy Zellert mindenki vessen, mert én szerintem a gasztronómia egy csodája maga a Zeller. Úgy, hogy én magát a Zellert csak a zöldjét szeretem. De elképzelhetetlen számomra. Még egy zöldségleves is elképzelhetetlen a Zeller íz nélkül. Szerintem csodálatos. Hát én próbálom a legszebbeket kiválasztani, de aztán ahogy esik. Na hát én ezzel itt még elbíbelődök. A feladat az adott. A Zellert át kell ültetni, pikírozni kell,
és utána csak nevelkedni továbbra is bent a palánta nevelőbe, fóliasátorba, vagy mint nálam az üvegházba. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!